Tisztelettel köszöntöm a Frankó TV nézőt, Tallósról jelentkezünk, ahol a 6. liga déli csoportjában, a 12. fordulóban a Mácsusföldi Labdarúgó Akadémia 3-1-re verte a Léget, és mellettem egy ifjú ember, először is mielőtt még az interjút kezdenénk, Isten éltessen Árpikám, ugye bejelentettem a meccsen, hogy 37 éves, hát a pályán olyan 32-nek lézték. Árpikám, ugye az első félidő az a kiegyenlített meccs volt, hát jól bekezdtetek, és ott láttam, hogy vonultatok le az öltözőbe, ott gratuláltál a hazai kapusnak, mert volt egy iszonyatos nagy kapáslövése, de mi a vinklibe tartotta, a hazai kapus ezt kifogta. Hát ez egy jó gesztus volt a részedről, jól is védett a Kocsis Lajos fiatal kapus. Hát csak gratulálni tudnák a Lajosnak, mert ugye tavaly még én edzettem az U19-esbe őt, mivel az akadémián az U19-esnél dolgoztam, most az U17-esnél dolgozom. Már sajnos a Lajos nem tudom edzeni, de egy bravúros védés volt. Hát én sokáig úgy nézett ki, ugye a hazai csapat még nem x-elt, hogy elég közel álltatok a döntetlenhez. A 60. percben lecserélt Jozsó Olényik, utána összeesett a csapat, ez tény, mert addig 0-0 volt, hát természetesen ez nem rólad szól. Hát hogy látod ott az utolsó fél órában, mi történt? Gondolom nem szívesen jöttél le még így, 37 évesen se. Hát őszintén megmondom, hogy nagyon örülök, hogy még így tényleg, nem 37, hanem 52 évesen ennyi időt tudok tölteni a pályán. És tényleg az első fél idő alapján még azt lehet mondani, hogy a tiszta helyzetek alapján még talán vezethettünk is volna. Sajnos nem rúgtuk be a helyzeteket. Másik fél időben tényleg úgy a csere után, de nem hiszem, hogy rajtam múlott ez az egész, hogy miattam. Lehet, hogy kicsit nem volt meg ez a szervezettség, nem volt ott, aki irányítsa a csapatot, de... Talán egy kicsit attól 70. percről úgy elfogtunk kondiba is, akkor ugye már veszettünk 1-0-ra, utána tényleg olyan szétszórtnak tűnt a csapat, még kaptunk gyors két gólt, és azt hiszem, hogy itt eldőlt a mérkőzés sorsa. Ugye visszatérve arra, hogy hány éves vagy, hát ez azért is érdekes, mert azt gondolom neked most az észnek le kell győzni a szívedet. Tehát a szív visz, hát azt hiszem ésszel játszol, mert ugye nem lehet most már annyira fölpörögni, még annyira bemenni, tehát hogy tudod ezt így tudatosan úgy elosztani, hogy gyakorlatilag 60-70 percet szoktál általában tölteni a pályán, tehát hogy lehet ezt így fejben megoldani, hogy nem megyek oda olyan helyzetbe, amit 15 évvel ezelőtt még oda mentem volna, szóval ilyen dolgokon múlik? Ez a baj, hogy nem is tudatosítom, én úgy megyek föl, mint a 25 éves lennék, és ugyanúgy megyek, 60-75 percig, aztán ahogy kijön, ha jól sikerül, jól, de hál' Istennek még eddig mindig jól sültem, mert azt hiszem, hogy még a pályán töltött perceket, addig mindig tudtam a csapatnak adni pluszot. Hát így van, és ugye mikor lement az Árpi, akkor lement a csillagzata, és úgy mondta a Légnek, hát természetesen ez nem egy emberes műfaj a foci, de hát ugye eléggé hátul kullogtok. Szoros meccseket játsztok, de általában mindig kevesebb a hozam a meccsből, mint amennyire kinéz így mondjuk a 70. perc tájékán ezen. Mit lehet ezen változtatni? Hát sajnos lehet, hogy kicsit azt mondom, hogy valahogy tudjuk is, meg tudatosítottuk is, hogy sajnos nekünk most erre van csapatunk, sajnos nincs olyan nagy keretünk, hogy tudjunk is rajta változtatni, meg nincsenek, meg kell mondanom, sajnos olyan kvalitás játékosaink, mi tényleg játszunk, de tényleg nincs bennünk az a igazi átütő erő. Ha oda is kerülünk, vagy hiányzik az a plusz, hogy be tudjuk fejezni az akciókat, amit mondtam is, hogy első fél időben tényleg ott voltak a helyzetek, ha kicsit rutinosabb, vagy kvalitás játékosaink vannak, akkor lehet, hogy be tudjuk rúgni, de valamiért itt vannak ezek a játékosok, valamiért csak ezen a középmezőnben tudunk mozogni, és lejjebb kullogni, mert ha ezt, amit várnánk a játékosoktól, hogy ilyen szituációkat jobban meg tudják oldani, akkor lehet, hogy nem is talán ebben a 6. ligában futballoznák, hanem följebb. Úgyhogy ez van, nekünk ebből kell építkeznünk, ebből kell főznünk, de menjünk tovább, csináljuk, és remélem, hogy azért még lesz sok örömünk a fociban. És még egy záró kérdés, ugye Tallóson néhány évvel ezelőtt játszottál, sőt, hát az 50. születésnapodat itt ünnepelhetted, még én is köszönthettelek. Hát mit szólsz ehhez, hogy azért megújult itt a tallósi focipálya, és mit szólsz a Mátyusföldi Akadémia eddigi szerepléséhez?
Hát különösen is, elsősorban is gratulálok nekik. Ugye én éppen most előbb ugyanerről beszélgettünk a polgármesterrel, hogy le a kalappal, amit itt felújítottak, mindent, amit beleraktak, mert tiszta szívvel csinálják. Én azt a eltöltött időt, amit itt voltam, ha jól tudom, azt hiszem 3 vagy 3,5 hét, ugye akkor belejött ez a Covid is, minden. Én nagyon-nagyon jól éreztem magam, hogy egy új barátokra, azt lehet mondani, családra találtam, és mindig szívesen jövök ide vissza, és ők is szívesen várnak. Bárhol Dunaszerdán találkozok velük, múltkor éppen mérkőzésen, docmeccsen találkoztunk, mindig ölelgetnek, nagyon örülnek nekem. Én ugyanúgy ezt csak viszont tudom mondani, és tényleg le a kalappal előttük, úgyhogy további szorítok nekik, hogy hajrá Tallós, hajrá Szali. Hát Árpik, gratulálok ez a fiatalos, lendületes interjúhoz, hasonlóan játszottál a pályán is, és azt mondom, hogy hát a 60-ig meg se állj a zöld gyepen, és hát mindenhol szeretnek téged az egész Felvidéken, úgyhogy gratulálok a mai teljesítményedhez is. Köszönöm szépen én is, és mindenkit üdvözlök, sziasztok!